Minden, ami belefér, az ital aranyatér. Nézzük meg együtt a pohár fenekét, mert lehet az a vodka, vagy pálinka. Veled a fájdalmat, ami engem ér. Mert én iszok, akkor a szomorú vagyok, de miért iszok, akkor a boldog vagyok. Lehet, hogy a szívem basszal a szív, és nem leszem már soha többé ennyi. Szeretlek. Nem is tudom, hogy történetet, hol rontottam én el az életet. Belefáradtam, elérkezett, amit elértem, feladom az egészet. Valaki biztos vár még rám, valaki biztos számít rám. Lesz szorom, hogy mi lesz, nem tud érdekelni engem már. Sok mindenkinek megfelelek az életben. Azt szolgál, hogy te tudom, már az sem véletlen. Felfogom, hogy soha többé nem látom az arcot. Sajnálom, hogy felesleges volt minden harcod, mert ugyanúgy, mint a filmekben, milyen benne vagy a szívemben. Ezen nem végeztem, bármi is jöhet az életben. Mindent eldobok, ami nekem régen jó volt, mert tudom, hogy minden mondatot minden, ami belefér, az ital aranyatér. Nézzük meg együtt a pohár fenekét, mert lehet az a vodka, vagy pálinka. Veled a fájdalmat, ami engem ér. Mert én iszok, akkor a szomorú vagyok, de miért iszok, akkor a boldog vagyok. Lehet, hogy a szívem basszal a szív, és nem leszem már soha többé ennyi. Szeretlek. Megint azt érzem, kikészülök, minden rosszra felkészülök. Másnaposan meg szétülök, egyre jobban megőszülök. Valamit kell nekem tenni, valamit még erőtetni. Olyan erős leszek, senki nem tud gyengíteni. Ami még visz előre engem, az a lelkem. De tartok attól, hogy nem fog sikerülni a tervem. Én vagyok az, aki egyedül nem hagyott cserben, és mégis engem akarnak elnyomni mindig csöndöt. De tudom, hogy itt már más nem segít, aki körülöttem van, az mindent így. Az élet is engem arra kényszerít, hogy idő előtt hagyjak mindent itt. Ezért eldobok mindent, ami nekem régen jó volt, mert tudom, hogy minden mondatot, minden, ami belefér, az ital aranyatér. Nézzük meg együtt a pohár fenekét, mert lehet az a vodka, vagy pálinka. Veled a fájdalmat, ami engem ér. Mert én iszok, akkor a szomorú vagyok, de miért iszok, akkor a boldog vagyok. Lehet, hogy a szívem basszal a szív, és nem leszem már soha többé ennyi. Szeretlek én. Miért nincs már az, hogy te meg én? Semmi nem olyan, mint a legelején. Szívemen túl nagy a repedés, próbálj újra. Szeretlek. Megint azt érzem, hogy szenvedek, elfordulnak tőlem az emberek. Szívemből én már nem engedek, mert rohadt belül a ti lelketek. Tudom én, hogy mi a helyes, azt akarom, hogy neves. Akármit történjen, bízzál bennem, és mindig is szeres. Eladtam már én is az ördögnek a lelkem, és azt érzem, hogy teljesen kiürített a testem. Belülről felem, és szana szétmar a bánat. Ma is azért viszom, mert nem csókolom a szádat. De tudom, hogy az idő elrepül, tetteivel az ember szembesül. Bűné alól nem mentesül, szépen lassan mindenre csendesül. Ezért most dobok mindent, ami nekem régen jó volt, mert tudom, hogy minden mondatot, minden, ami belefér, az ital aranyatér. Nézzük meg együtt a pohár fenekét, mert lehet az a vodka, vagy pálinka. Veled a fájdalmat, ami engem ér. Mert én iszok, akkor a szomorú vagyok, de miért iszok, akkor a boldog vagyok. Lehet, hogy a szívem basszal a szív, és nem leszem már soha többé ennyi. Minden, ami belefér, az ital aranyatér. Nézzük meg együtt a pohár fenekét, mert lehet az a vodka, vagy pálinka. Veled a fájdalmat, ami engem ér. Mert én iszok, akkor a szomorú vagyok, de miért iszok, akkor a boldog vagyok. Lehet, hogy a szívem basszal a szív, és nem leszem már soha többé ennyi. Szeretlek én.